Csak ő mondhatta el neked. Mondjad! Engedj! Engedj el! Hogy honnan tudom, az nem a te problémád. Nincs nálam, fiacskám, nincs nálam. És végre valahára vett tudomásul. Nem érdekel, hogy kit veszel el feleségül, nem érdekel. Nálad van. Te nálad van. Kiolvasom a szemedből, jól ismerlek. Nem viseled el, hogy egy másik nő többre vigye, mint te. És legkevésbé, ha cacalsz. Mert úgy tűnik, életed 2 szerelmét is elvette. Vagy talán tévedek? Ostoba vagy. Figyelj, fiacskám. Azt hiszed, hogy hozzám hasonlíthatod azt a halaskofát egy úriasszonyhoz, mint én vagyok? Egy olyan igazi nőhöz, mint aki itt áll veled szemben? Nem, még Isten se akarja, hogy egy olyan szép nőt összehasonlítsak egy ilyen utolsó nővel, mint te vagy. Te ostoba! Maradjuktan! Nem bocsátom! Maradjuktan és mondd meg, hol van caca! Mondd meg! Ereszel! Már megmondtam, nincs nálam! Fogalmam sincs, hol van! És tudod mit? Semmi vele kapcsolatos nem érdekel. Nem érdekel. És ha te mindenképpen azt gondolod, hogy nálam van, az a te problémád. Te meg én tökéletes pár vagyunk, nem így van, Lolo? Miért mondod? Hát mert tökéletesen megértjük egymást az ágyban, és kölcsönösen segítjük egymást. Ha nem lenne ez a kis szerelmi fészkünk, akkor most egy szállodai szobában kellene aludnom egyedül. Hogy gondolhatsz ilyet? Azt hiszed, hogy itt van a szerelmi fészkünk, és hagynám, hogy te magadra hagyatva egyedül töltsd az estét? Nem tudom, Lorenzo. Lehet, hogy ezt a kis szerelmi fészket valaki mással is megosztod. Miket beszélsz, Olimpia? Hogy juthat ilyen eszedbe? Jaj, Lorenzo, nem kezdem el felsorolni a bűneidet, mert a pokolba jutnál. De egy valamit megmondok. Munyéka és köztem nagyon nagy különbség van, nagyon nagy, Lorenzo. Úgyhogy jó lesz, ha vigyázol, érted? Ha tudnád, Olimpia, hogy alig pár órája ugyanebben az ágyban feküdt Ariadna lányod a legnagyobb boldogságban. Szeretlek. Szeretlek, Alejandro. Úgy szeretlek, mint még senkit ebben az életben. Érzem, hogy miattad mindenre képes lennék. És ahogy te mondod, hogy én vagyok a támaszod, nekem pedig te adod az erőt, hogy segítsek neked. Szeretlek. Bocsánat. Mit mondtál? Hogy reggelit készítettem neked, és nem is képzeled, milyen finomat. Nézd. Beatrice. Álmodtam valamit. Egy szép álom volt, tudod? És te is ott voltál, mint mindig. Mellettem voltál. Á, igen. És szabad megtudni, hogy mit álmodtál? Vagy valami titkos álom volt? Nem elmondhatod? Nem. Semmi ilyesmi. De akkor sem tudhatod meg. Csak azt mondhatom, hogy ez az álom új értelmet adott az életemnek. Nem is tudod, milyen boldogságot érzek. Beatrice, élni fogok, tudod? Magamért és mindazokért, akik ugyanebben a helyzetben vannak, mint én. A végsőkig fogok harcolni, és senki által nem hagyom magam legyőzni. Nézd, Istenre, esküszöm, nézd rám! Azt akarom, hogy add el nekem azokat a részvényeket, még mielőtt veszítenének az értékükből. Megértettél? Igen, tökéletesen. Beaggódj, beszélek a tőzsdei brókerünkkel. Rólam beszéltek? Mit akarnak tenni velem? Mondja meg, kérem. Fogd be a szát, ha nem akarod, hogy elaltassalak. Halló? Jól figyeljen. Mindent úgy csináljon, ahogy mondom, ha meg akarja menteni ennek a szappanopera színésznőcskének az életét.
Mi van? Miért nézel ilyen képpen rám? Nem vagyok szellem. És jobb, ha összekapod magad, mert azért jöttem, hogy elvigyem, ami engem illet. Úgyhogy azt akarom, hogy visszakapjam, ami az enyém. Mit keresel te itt? És mit akarsz visszakapni? Anyai gondatlansággal vádollak, nem megfelelő gondoskodással, hogy jobban értsed, Bunyeka, rossz mamája voltál az én kislányomnak. Mindig is nagyon jó mamája voltam, és ezt senki sem veheti el tőlem. Mintha te lennél Mary Poppins. És ha tényleg ilyen jó anyuka vagy, akkor magyarázd már meg, miért hagytad, hogy az a szemét alak megerőszakolja a lányomat, és te semmit sem tettél? És te ezt honnan tudod? Tudod, boszorkány vagyok, különleges képességeim vannak. Egy szemét alak megalázta a lányomat, és meg akarom tudni, hogy te miért nem tettél meg mindent, hogy börtönbe kerüljön. Te ugye pénzt akarsz? Dehogy? Mindig is egyet akartál, pénzt. De nyugodj meg, mert most elég pénzt kapsz tőlem. Annyit, hogy soha többet ne jelenj meg az életünkben. Mama! Mama, mit keres ez a nő a házamban? Lorenzo, úgy látom, mintha egy kicsit ideges lennél. Mi van? Mi bajod van? Ha? Mi van? Nekem? Nem, semmi. Hát miért? Miért gondolod? Nem. Semmi, csak arra gondoltam, hogy be kellene menned az irodába, hogy körbe kellene nézned, hogy minden rendben van. Tudod, bejára gondolok. Most, hogy elfogadták elnök asszonyt, én csak ennyi. Persze, de még egy kicsit maradok, vagy nem akarod? Dehogy nem. Hogy ne akarnám. Micsoda kérdés, kérlek. Csak szerintem az üzletre is figyelni kell én. Igen, de szívesebben maradok itt. Egyébként is. Te vagy az én alibim. Az alibid? Milyen alibiről beszélsz, Olimpia? Gyere ide. Gyere ide, és ne kérdezz több butaságot. Jaj, még egy kicsit hancúrozunk, gyere. Lorenzo, képzeld el! Ariadna, te meg mit keresel itt? Ezt nem értem. Nem azt mondtad, hogy ez a találkahely csak a mi kettőnk helye? Mit jelentsen ez, Lorenzo? Ugyan mit? Azt, hogy a szeretőd a lányodnak is a szeretője. Kérdeztem tőled valamit, mama. Mit keres a házamban ez a tolvajnő? Életem, hogy mondhatsz ilyet? Mi van, kislány? Miért beszélsz így velem? Talán már elfelejtetted, hogy leszettem rólad azt a patkány. Meg lehet, de akkor sem szeretek olyan embereket látni a házamban, mint te. Már messziről virít, hogy melyik nyomornegyedből jössz. Eléggé más, mint ahol te élsz, igaz? Hagyjuk ezt abban, nyugodjunk meg, édesem. Ez az asszony pénzért jött. Mivel múltkor megmentett, úgy gondolja, hogy megérdemel érte egy kis pénzt. És szerintem meg is érdemli. Nagyon is. Maguk gazdagok minden csak a pénzzel akarnak lerendezni, igaz? De jó. Én is szeretném, ha rengeteg pénzem lenne, és mindent meg tudnék vele oldani. Fogja. Remélem, hogy elég lesz. Az az igazság, hogy nem is tudom, hogy háláljam meg, amit Csikiért tett. Nem tudom, mi lett volna, ha nincs ott. Azért jöttem, hogy megkérdezzem, hogy vagy. De ha még egy kis pénzt is kapok, az még jobb. Ide jött, hogy megkérdezze, hogy vagyok. És ugyan miért? Mi köze van magának hozzám? Lorenzo, mit keres itt, Ariadna lányom? Magyarázd meg! Ezek szerint itt szoktál hancúrozni Lorenzóval. Légy szíves, Olimpia, nyugalom, engedd meg, hogy megmagyarázzam, kérlek. Egyszer volt, hol nem volt egy asszony, aki nagyon rosszul bánt a gyerekeivel, és a legkisebbik lány elhatározta, hogy bosszút áll, és elcsábította az asszony szeretőjét végre. Olimpia, kérlek, nyugodj meg, Olimpia! Kérlek, nyugi, Olimpia! Látod, hogy megvéd? Ez azért van, Olimpia, hogy te is érezd, milyen, ha megaláznak, és hogy rájöjj, Román nem ott egyetlen patkány itt a földön. Minden férfi ugyanolyan. Egy pillanat, Ariadna! Engem ne hasonlíts Fonszékához! Nem, én nem hasonlítalak Románhoz, mert te nem hasonlítasz rá. Te még rosszabb vagy, mint ő, ha bár az ágyban nem is vagy olyan rossz. Undorodom tőled, undorító vagy. Hogy tetted, hogy pont a saját lányommal lefeküdjek? Megöllek, meg foglak lőni. Ezt nem bocsátom meg neked soha, nem bocsátnék. Miért nem megy már el innen?
Már megkapta a pénzt, nem? Ezt akarta, nem igaz? Wow, micsoda karakter. Ez akkor családi vonás bizony. Nem értem, mit akar ezzel mondani. Semmi, drágám, semmit, csak nyugodj meg. Nem akarok megnyugodni, mama! Nem nyugszol meg, még ez a tolvajbűnöző nem megy el a házamból! Jól van, kislány, fejezd be már végre. Aki itt áll előtted, egy olyan nő, akit ennek a városnak minden kerületében tisztelnek. Ne, kérlek, bocsásson meg Csikinek. Nem, de igen, persze, hogy zaklatott vagyok, mama, persze, hogy ideges vagyok, mert rosszul vagyok az olyan emberektől, mint amilyen maga is. Megértette? Úgyhogy most azonnal kifelé a házamból. És tudja, hogy mi zavar a legjobban? Ha valaki visszaél a helyzetével. Kifelé a házamból! Életem, kérlek, nyugodj meg, ez egyáltalán nem tesz jót a terhességednek. Hogy is van ez? Hogy te terhes vagy? Akkor a kislányka trónörököst hordoz. És Munyekitán nagymama lesz. Ó, milyen szép mese. Még semmit sem tudunk cacáról. Tegnap este óta beindítottuk a legnagyobb fokozatú keresési akciót. Jól van, reméljük, hogy gyorsan megtalálják. Aggaszt, hogy Beja még nem érkezett meg. Ugyan, biztosan késik egy kicsit. Nagyon ideges volt Caca eltűnése miatt. De biztosan eljön, hiszen már úton van. Bea de la Rosa kisasszony mindig ilyen pontatlan? Már több mint 1 órája, hogy meg kellett volna érkeznie. Biztosan megszökött, mert jól tudja, hogy szexuális zaklatás miatt el fogják ítélni. Nem hazudj, Fonseca! Te voltál, aki zaklatta őt, és nem ő téged! Ezt az egészet azért találtad ki, mert nem akart veled lefeküdni, te nyomorult féreg. Uraim, tárgyalóteremben vannak. Amennyiben Rosa kisasszony nem jelenik meg, bíró úr, azt javaslom, hogy függesse fel az ülést. Erre nem lesz szükség, bíró úr. Itt vagyok, ahogy megígértem. Mint mindig. Én azért vagyok itt, hogy bebizonyítsam. Számíthatsz rám. Na hát, akkor ezek szerint a nagylány babát vár. És nekem erről senki se szólt egy szót se. Ugyan miért kellett volna bárkinek is szólnia magának? Mama, mi van ezzel a nővel? Miért beszél úgy, mintha bármi köze is lenne hozzá? Nem erről van szó. Csak ő olyan ember, akit érdekel mások élete. Csak ennyi. Vigyázz a babára, kislány. Vigyázz rá nagyon. Mert tudod, vannak nők, mikor terhesek lesznek, el akarják vetetni a gyereküket. Hát akkor tudja meg, hogy ez nem az én esetem. Mert én boldog házasságban élek. És a férjem nagyon boldog, hogy kisbabát várok. De jó. Ennek nagyon örülök. Igazán? Úgy emlékszem, indulni készült. Persze. Megyek már. Vigyázz magadra, kislány. És te is, nagymami. Jaj, mama, ez a nő tényleg kibírhatatlan. Igazán félek tőle, nem értem, hogy engedhetted, hogy bejöjjön a házunkba. Ki nem állhatom. Ha tudnád, hogy ez a kibírhatatlan nő, ahogy te mondod, az igazi mamád. Menj, Orestes, neked semmi keresni valód nincs. Dehogy is nem. Aggódom, hogy Fonseca mit tesz majd ellened. Ezért vagyok én itt, úgyhogy köszönjük a segítségedet, Villanueva. A bíró arra vár, hogy befejezd végre a beszélgetést a két szeretőddel, hogy elkezdhessük az ülést. Egyszer még megölöm ezt az alakot, megölöm. Rendet! Mindenki a helyére. Megadom a szót a védőügyvédnek. Nagyon köszönöm, bíró úr. Ezzel a lehetőséggel élve tanúként szólítom Franklin Carreno nyomozót, aki jelen van az ülésteremben. Remélem, hogy a vallomása segít bebizonyítani Beja ártatlanságát. Nem úgy, mint az enyémet. Megyek innen! Nem bírom ezt tovább nézni, Elég, várj, Olimpia, várj! Olimpia, kérlek, nyugodj meg! Akinek el kell innen mennie, az én vagyok. Egyébként is neked nincs hova menned. Tényleg? Ó, szegényke, a férje kidobta a szeretője, meg megcsalta. Én a helyedbe fejbe lőném magam. Elég, hagyd abba, kérlek, hagyd abba! Nem tűrem tovább, Olimpia. hogy tiszteletlenül beszélj velem! Kérlek, nyugodj meg, Olimpia! Nem látod, hogy még csak egy kislány? Kislány! Kérlek. És ugyan miért Olimpia, nem gondoltál kérlek, erre nyugodj. hamarabb, te nyomorult? Elég. Hogy csalhattál meg a saját lányommal? Nyugodj meg, Olimpia, olyan vagy, mint egy vadállat! Nyugodj meg! Ez ő, egy vadállat, aki felfogja mindazt, ami az útjába kerül. Engedj el! Engedj el! Engedj el! Ti vagytok a legrosszabb dolog, ami az életemben megtörtént. De ez nem maradhat ennyiben. Esküszöm, hogy ezt megbánjátok.
Nyomorultam. Jó Istenem. És most mit csináljunk? Mert tudod, az anyád mindenre képes. Eskenázi, csinálj már valamit! Beja helyett engem ítéljenek el! Tiltakozom, bíró úr! A tanú védencemet gátlástalan embernek akarja beállítani. Nem, uram! Franklinnek igaza van. Ez egy aberrált alak. Ő erőszakoskodott velem nem is egy, hanem jó néhány alkalommal. Ez nem igaz! Te vittél el pisztolyt szegezve a fejemhez arra az elhagyatott helyre! Rezenéstelen arccal! Megérdemled, hogy agyonverje! Mindenki a helyére! Bíró úr, kérem, ne vegye figyelembe Carreno nyomozó vallomását, mert nem hiteles. Hiteles a vallomásom, ha nem tudná, rendőrnyomozó vagyok. Ügyvéd úr, megtudhatjuk, mire alapozza a tanú vallomásának nem hiteles voltát? Carreno nyomozó nem tárgyilagos. Csak azt akarja, hogy Rosszá kisasszony felmentést kapjon. Persze figyelembe véve, hogy kettőjük között szoros kapcsolat van. Képzeljék, ők ketten ugyanabban a házban élnek. Ez a rendőr ennek a szonyhának a másik szeretője. Hogyan? Ez hazugság, bíró úr. Franklin csak egy jó barátom. Szeretnék valamit kérdezni öntől, kisasszony. Van egyáltalán olyan tanú, akinek nincs magához köze, kisasszony? Nem. Most már csak azt jelzik, hogy még a papádnak is elmond, hogy szeretők vagyunk. Ariadna, mi bajod van? Azt akarod, hogy megöljenek? Ezt akarod? Ezt akarod? Nem én vagyok a hibás, hogy ilyen felfokozott szexuális életed van. Egyébként is azért jöttem, mert Román megkért, hogy jöjjek el, érted, hogy tanúskodj a bíróságon. Igen. És az nem jutott eszedbe, hogy előtte telefonálj. Nagyon szép. Nem kellett volna beszélned a mamámmal. Nem, dehogy. Inkább kettős játékot játszottál. Vagy megbántad a dolgokat, mert egy gyáva alak vagy. Na, azt nem, egy pillanat. Gyáva semmiképp. Én igazi férfi vagyok, és semmitől sem félek. Bocsánat, Lorenzo, nézd, tudod mit? Másnak mesélj Isten veled. Nem, szerelmem, várj. Nyugalom, várj. Bocsáss meg, kérlek. Drágám, én jól tudod, hogy mindenre képes vagyok. Bármit megteszek, érted, életem. Nem veszed észre? Megmondtam Munyekának, hogy elválok tőle, és ezt eddig még egy nőért sem tettem meg. És utána? Utána? Szépséges szerelmem, amint a kezemben lesz a válási papír. Képes vagyok, hogy a csillagokat is lehozzam az égről neked. Ezért akarlak elvenni feleségül. Ahogy hallják, bíró úr, kérem Bella de la Rossa Montiel kisasszony letartóztatását. Hogyan? Nem. Ez nem lehet. Vagyis börtönbe jutathatnak most azonnal. Igen, ez nem lehet, bíró úr. Ön nem vádolhatja meg Bellát anélkül, hogy megadná neki a lehetőséget, hogy bizonyítsa az ártatlanságát. Bíró, kérem, maga nem eshet bele ebbe a hatalmas csapdába. Semmi csapda. A kérésemnek megvan minden jogi alapja. Elég súlyosbító körülmény van, amivel igazoljuk, hogy Montiel kisasszonyt le kell tartóztatni. Ez jogilag helyes, Pácsikó? Mondd meg az igazat, azonnal börtönbe záradhatnak? Elég, Bella. Bíró úr, szerintem ez túl gyors döntés egy ilyen jellegű intézkedésben. Ez a per még alig kezdődött el. Azt akarják, hogy ez a nő megszökjön? Bellának nincs miért megszöknie, mert ártatlan, és ezt te mindenkinél jobban tudod. Dobják ki innen ezt az alakot! Jól figyelj ide, biztonsági! Azonnal megmondod a bírónak, hogy Bella ártatlan, és az egészet te találtad ki! Azonnal vigyék ki ezt az embert a teremből! Mondd meg neki, különben ellátom a bajodat, esküszöm! Istenem, végem van, de be kell mennem a börtönbe. Tényleg jó lennék erre a szerepre? Az a fontos, hogy te úgy érezd, képes vagy rá, angyalom. Minden a tehetsége múlik, ahogy nemzeti költőnk mondta. Jó, a színház az én világom, és erre nem is olyan rég jöttem rá, úgyhogy írj fel a listádra. Lehet, hogy a színház után jön a televízió szerep, aztán meg a mozi. Rendben, én megesküszöm neked, hogy nem hagylak cserben. Mondd meg az igazat, látsz engem, mint egy igazi filmcsillagot. Látod a nevemet a mozi plakátokon? De ehhez az egész tündérmeséhez kell egy herceg is. És nekem mindig is tetszett a színészkedés. Az emberek azt mondják, hogy tehetséges színész lenne belőlem. Mondd csak, te meg mit keresel itt? Megmutatom a színházi vénámot. Nem hallottad még, hogy hívnak? A trópusi Leonardo DiCaprio? Az ügyfelemnek igaza van, bíró úr. Nem kockáztathatjuk, hogy Rossa kisasszony megszökjön. Követeljük, hogy mi alatt a per folyamatban van, előzetes letartóztatásba helyezze a vádlottat, mert ez a nő szintén gyanúsítható egy bíró meggyilkolásával is. Tiltakozom, bíró úr! A vád érvei a jelenlévő védencem személyiség és szabadságjogait igyekszik megsérteni. Bíró úr, a védencem képtelen volna elkerülni a rávonatkozó felelősségre vonást. Higgy el! Miért gondolja? A kisasszony minden tárgyalása késve érkezett.
Lehet, hogy nem jön el a következőre például. Parancsolja meg az azonnali letartóztatását, bíró úr! Nem, kérem, ne tegye meg! Kérem, ne tegye! Most már hiába kérsz felmentést. Az új otthonod az ország legmocskosabb börtöne lesz. Bíró úr, én ártatlan vagyok. Ennek a pernek nincs értelme. Nekem kellene beperelnem ezt a degeneráltat, nem ő neki engem. Kérem, kisasszony maga nem képes csöndbe maradni. Nyugodj meg, Beria! Hagyd, hogy Pacheco beszéljen. Bíró úr, ha a védencemet le akarja tartóztatni, követelem óvadék kiszabását. Ez lehetetlen. Ameddig tart a pereskedés, Bella de la Rosa kisasszony előzetes letartóztatásba kerül. Nem, ez nem lehet. Tiltakozom, bíró úr. Ő nem mehet börtönbe. Ő ártatlan. A színdarabban van egy szerep számodra is, ha komolyan érdekel. Egyébként jó kiállásod van. Színészkedtél már korábban is? Macedónia, hogy színészkedette? Ez az alak született színész. Hazudós és kétszínű. Két szóval egy valódi gyöngyszem. De Nymfa, meddig fogsz még haragudni rám, mi? Ami kettőnk között történt, az olimpia csapdája volt. Érted? Jaj, szegény kisfiú, jaj. Az a boszorkány Olimpia becsapta őt. Nem adott neked véletlenül mérgezett almát? Nem, tényleg, Nymfa, komolyan mondom. A színészkedés komolyan érdekel, tanulni akarok. Kisgyerekkorom óta a színészkedés mindig érdekel. Rendben, nincs ellenvetésem, ha te is egyetértesz, Nymfa. Nem, Macedónió. Mi történik itt? Nincs semmi. Csak Joel meg én színészetet fogunk tanulni Macedónióval. Ezüst lilium. Istenem, ez nem lehet. Uraim, valaki megmagyarázná nekem, hogy mit jelentsenek? Nem mozduljon senki, mindenki maradjon a helyén. Mit keres itt ez a bűnöző? Kapják el, ez egy bűnöző! Nem, vallomást akarok tenni. A tanúvallomásom nagyon fontos lehet. Csak néhány percet kérek. Túl sokat kockáztatsz miattam. Mit tettél, ezek le fognak tartóztatni? Ez teljesen abszurd! Ez az alak az igazságszolgáltatás szégyene! A vallomáson nem lehet érvényes! Ez hihetetlen, nem tudom elhinni. A teljes igazságot akarom elmondani. Itt az egyetlen bűnöző, az Román Fonseca. Most véged van! Is van! Kezeket fel! Egy pillanat, uraim! Ez a férfi, aki Ezüst Liliomnak nevezi magát, fontos vallomást akar tenni. Akkor tegye meg, beszéljen! Beszéljen! Nem, Nymfa, nem! Te nem mész sehová ezzel az alakkal. Nymfa, Joel a hibás mindazért, ami kettőnk között történt. Nem, Achilles, nem. Egyedül te vagy a hibás, amiért nem bíztál bennem. Ez egy próbatétel volt az életünkben, és te megbuktál. Nyugalom, nyugodjatok meg, én egy színdarabot akarok rendezni, és nem háborút. Azt a filmhistóriát nem én találtam ki, hanem a mamád. Magas! A te kezed is benne volt az egészben. Nézd, nekem mindig is nagyon tetszett Nymfa, és most segíteni szeretném őt a színházi pályafutásában. Nekem nincs szükségem senkinek a segítségére. Én mindig egyedül voltam az életben. Kicsim, gyere ide. Kérlek, engedd, hogy még egyszer szerethesselek. Achilles, nincs több lehetőség. Rosszul bántál velem, megaláztál. És most megint egyedül vagyok. Mint mindig. Menjünk, Macedónió. Maguknak meg kell hallgatniuk. Nagyon sok fontos dolgot kell elmondanom mindarról, ami történt. Ez a bűnöző tönkre tehet engem. Minden lépésemről tud. Egy bíró sem vennék komolyan a vallomását. Pacheco, kérlek, tégy valamit. Nem akarom, hogy letartóztassák az Ezüst Liliomot. Bíró úr, ez a férfi kulcsfontosságú tanú, hagynia kell, hogy vallomást tegyen. Ő mentette meg Bellát. Csendet kérek, uraim! Elfogadom a vallomását, ha feladja magát. Ne tedd meg, kérlek, ne tedd meg! Biztosíthatom, hogy igazságos tárgyalás lesz az ügyész jelenlétében. Minden jogát tiszteletben tartjuk. Nem azért jöttem, hogy feladjam magam. Azért jöttem, hogy elmondjam, Román Fonseca egy bűnöző. Veszélyes a társadalomra. Tanúja voltam számos bűncselekményének. Csempészés, emberrablás, kábítószerkereskedelem. Tiltakozom, ez a vallomás nem lehet érvényes. Ez az ember bűnöző, törvényen kívül van. Hagyják már békén, kérem! Neked nem kell feladnod magad miattam, kérlek, menj el! Bella, itt igazságtalanság történik. Te sohasem zaklattad Román Fonsecát. Ő volt az, aki zaklatott téged, és odacipelt a házáig erőszakkal. Miért érdekli annyira az Ezüst Liliomot, Bella? És miért azután érkezik, hogy Oresztészt kivezették?
Ez az a hely. A megjelölt óra. Hol lehetnek ezek a nyomorultak? Akarsz maradni, akkor hallgass! Istenem, Caca! Mit tettek veled? Ezek a szemetek biztosan bántottak. Most indulnom kell. Már nincs visszaút. Ennek az embernek nincs erkölcsi alapja, hogy ebben a perben tanúskodjon. Bíró úr, én amellett vagyok, hogy a tanú tegye meg a vallomását, aztán majd a rendőrség tegye a maga dolgát. Ne tedd meg, kérlek! Csendet a teremben, uraim! A tanú vallomást tehet, de csak abban az esetben, ha leveszi a maszkját. Amennyiben nem, akkor a vallomása nem érvényes. Akkor végre megtudjuk, hogy ki is vagy. Ha tényleg fontos neked, Beja, akkor add fel magad, gyerünk! Ne tedd, Lilium. Kérlek szépen. Itt van a pénz, amit kértél. Engedd el! Dobd ide a táskát, és maradj ott! Ne gyere közelebb! Segítség! Jól van, de engedd el! Ne bántsd őt! Légy átkozott, te nyomorú! Ne lőj! Ne lőj, mert megölik Cacát! Ne lőj! Segíts nekem! A francba, ez meg mit csinál? Ez az ember megbolondult! Nyugalom, Caca! Jöttem, hogy megmentselek! Hajlandó vagyok az életemet is feláldozni! Kérlek, ne tedd meg! Ne add fel magad ezeknek, tönkre akarnak tenni! Érted, teszem, Beja. Ha letartóztatnak, akkor lesz igazság, ha nem, akkor veled szemben nagy hibát fognak elkövetni. Ne, mert a te életed többet ér, mint az enyém. Kérlek, te már túl sok embernek segítettél, ne tedd meg! Te hős vagy, ne roncs el mindent! Ez az egész bohóckodás. Hogy lenne hős ez az alak? Egy közönséges betörő, aki engem is kirabolt, és a rendőrséget is nevetségesé tette. Igazságot követelek ügyfelem számára. Tartóztassák meg! Csendet a teremben, uraim! Bíró úr, ennek az embernek vallomást kell tennie maszkkal, vagy maszk nélkül? Vedd le a maszkot, add fel magad, Villanueva. Gyerünk rajta, tedd meg! Gyerünk, vedd le azt a maszkot! Ne! Kérlek, Lilium, én nem érdemlek meg ekkora áldozatot. Vagy inkább hagyod, hogy elítéljék Beját? Gyerünk, vedd le a maszkot! De hát mégis mi történik itt? Ne lőj, Juan Ángel! Meg fogják ölni Cacát! Átkozott legyen! Adjuk innen! Fogd a nőt és tedd be a kocsiba! Ne! Jól van, minden rendben van, Caca, gyere! Gyere vele!
Kiszabadultál, nyugalom! Gyerünk, kelj fel, gyerünk, gyorsan, gyerünk! Gyere, nyugalom! Caca, mi lett ezzel az emberrel? Mi lett ezzel az emberrel? Hosszé! Szabad megtudnom, hogy mit keres itt ez az Azért ember? jött, hogy megmentsen, tanúskodni akar mellettem. Ezüst Lilium tanúskodni jött a Fonseca de la Rosa perben. Igen, értem, rendben van, csak hát senki sem fog hinni neki ebben az áruhában. Orestes, csak nem akarod még te is komplikálni a dolgokat. Vége van ennek a cirkusznak! Tedd a sarkóra a kezedet! Rendet a teremben! Rendet! Akárhányszor találkozom velem, mindent összezavar! Innen csak holtan távozik! Beja! Te meg velem jössz! El az útból mindenki! Senki nem mozduljon! Ne! Mi történt, Gladiola mama? Mi ez, hogy Franklin veszélyben van? Megfenyegette valaki, mert ha igen, akkor én ezt a valakit úgy elintézem, hogy... Jaj, Jordi fiacskám, nézd, én nem mondhatok semmi többet. Hogy nem mondhatsz semmi többet, Gladiola mama? Hisz Franklin olyan, mintha a testvérem lenne. Látod? Jobb lett volna, egy szót sem szólok. Igen. Mintha én nem lennék a fiat, Gladiola mama. Nézd, Franklin a barátom. És tudod jól, hogy mi ketten már hány akcióban veszélyeztettük az életünket. Jaj, fiam, nézd, minél többen tudják, annál nagyobb veszélyben van Franklin, és én nagyon meg vagyok ijedve. Már az összes létező szentnek imádkoztam. Jól van, Gladiola mama, nyugodj meg. Én már nem vagyok rendőr, de a barátomért bármit képes vagyok megtenni, úgyhogy mondd el, mi bajom. Igaz is. Kevesebbet kellene a barátaiddal foglalkoznod, és annál többet velem, szerelmem. Jordi, magyarázd meg, ki ez az asszony? Állj meg, Ezüst Lilium, az épület tele van rendőrrel, úgysem tudsz elmenekülni! Előjenek, vagy megölöm ezt az alakot! Ne, biztos vagyok benne, hogy te képtelen lennél bántani Orestes. Kapják el! Ez az ember egy bűnöző! Hátra mindenki! Beja, jobb, ha visszamegyünk a terembe, mert még eltalál minket egy lövedék. Ne lépj többet hátra, figyelmeztetlek! Kérlek, hagyd, hogy elmenjen, hagyd! Maradj már nyugton, Carino! Mégis mit akarsz? Hogy ez a pasa szétlője a fejemet? Meg fog ölni! Az Ezüst Lilium meg fog ölni! Mit mond? Semmi, várj egy pillanat, Maéla. Hadd magyarázzam meg. Gladiola mama, bemutatom ezt a hölgyet. Maéla, Manőken ügynöksége van, ő lesz a menedzserem. A menedzsered? De hát Jordi, te nem tudod magadat menedzselni? Nem vagy már túl öreg ehhez a manőkenkedéshez? Nem, Gladiola mama, te ezt nem érted elég. Maéla lesz a menedzserem, igaz? Igen. Manőken leszek. Manőken? Jaj, Jordi, ez nem inkább női pálya? Férfiaké is. Jordi lesz ennek az országnak a legjobb manökenje. Maga nem látja? Ezekkel a karokkal, ez a váll. Jaj, lányom, nézd! Elvedd le onnan a kezed, ez nem játékszer. Jordi, szedd a holmidat, mert még ma eljössz ebből a házból. Tessék? Igen, már is. Nem, nyugodj meg, Orestes. Az Ezüst Lilium nem fog bántani, én tudom. Beja, meddig fogod még védelmezni ezt a bűnözőt? Úgy tűnik, hogy Rosa kisasszony elég jól ismeri ezt az Ezüst Liliumot. Biztosan már vele is lefeküdt. Eskenázi, mondd meg az ügyfelednek, hogy fogja be a száját. Csinálj úgy, mintha megütnél. Gyorsan és menj innen. Most! Hé, nem fogsz megszokni! Carino, segíts! Kapják el azt a javarultat! Tényleg megütött, Orestes! Tényleg! Mikor veszed már észre, hogy ez az alak egy közönséges bűnöző, Beja? Nem sikerült elkapnod Villanueva hibájából! Nem. Egy pillanat, Maéla. Én nem megyek veled sehova. Ja, Istenem, ez a vég. Idősödő nők kérlelik a fiatal fiúkat, hogy éljenek velük. Istenem. De Jordi, te nem akarsz éles ember lenni. Neked azt kell tenned, amit én mondok. Rendben, Maéla, de meg kell értened, hogy nekem ez az otthonom. Ez már beszéd. Istenem, világosíts meg ennek a fiúnak az elméjét, öreg asszonyokkal enyeleg. Jaj, szerelmem, ez nem egy top modellhez illő ház. Ha azt akarod, hogy előrelépj az életben, akkor el kell menned erről a környékről. Nézd, asszonyom, nagyobb tiszteletet, innen sok tiszteletre méltó ember került ki. Igen? De biztosan boxolók vagy focisták. Mert nemzetközi topmodell biztosan nem. Jaj, nézd, asszonyom, itt maga... Nyugalom, Gladiola mama, mi történik? Ura vagyok a helyzetnek, nyugi. Hé, Jordi, most már elég. Ez az utolsó szavam. Ha tovább akarod ezt folytatni, akkor induljunk. Ne vitatkozz, Orestes. Nézd, jobb, ha hívunk egy mentőt, hogy bevigyenek a kórházba. Nem kell, Beja, jól vagyok. Tényleg, hidd el. És köszönöm, hogy aggódsz értem. Nem, én csak azt akarom, hogy ne essen semmi bántódás. Hát, akkor ez azt jelenti, hogy még érdekellek? Csak azt jelenti, hogy nem akarom, hogy bajod legyen se neked, se senki másnak.
Mindenhol kerestem ezt az alakot, de nem találtam meg. Olyan, mintha a föld nyerte volna el. Mi ez? Mi történt? Mit csinálsz te itt ezzel az alakkal, Beatrice? Azért jöttünk, hogy Beja barátnőnknek segítsünk. Elnézést. Fáradjanak a terembe. A tárgyalás még nem fejeződött be. Ó, igen, rendben van. Te hová mész, Villanueva? Villanueva úr, legjobb, ha kint marad, mert ha bejön, megint összezavarja az egészet. Rendben. Beja. Egy pillanatra kérlek. Hallgass meg. Tudom, hogy jól végződik ez az egész. A bíró előbb vagy utóbb, de rájön, hogy te ártatlan vagy. És egyébként tudd, én veled vagyok. Mint mindig. Quienes dicen la verdad, que vamos descubriéndonos con naturalidad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Jaj, nem. Ez egyáltalán nem tetszik nekem. Georgie fent van azzal az öreg nővel, a lányom pedig egy beteg fiúval él együtt. Istenem, de hát mit tettem én, hogy ezt érdemeljem? Talán nem voltam jó anya. Gladiola! Caca rosszul van, orvost kell hívnom. Jaj, Istenem, vigyázz, gyere. Óvatosan. Gyere, ülj le. Várj, ülj le, úgy. Elég, nyugalom, már itthon vagy, mindennek vége, minden rendben van, hidd el. Menjek, hozzak valami gyógyszer. Menj. Köszönöm, hogy megmentetted Villanueva. Semmit sem kell megköszönnöd. Ott is megmondtam, és itt is megismétlem. Én Cacáért hajlandó vagyok az életemet adni. Nyugalom, Caca, várj. Jaj, Angel, légy szíves, segíts. Jól van, drága Caca. Már vége van, most már minden jó lesz. Csak rendbe kell jönnöd. Vigyázni kell rád, és ápolni, addig, amíg magadat is el tudod látni. Jól van, Caca, jól van. Nyugalom. Biztos vagyok benne, hogy Beja de la Rosa megkérte Ezüst Lilium barátját, hogy jöjjön ide és zavarja meg a tárgyalást. Ezüst Lilium a barátom, de nem kértem arra, hogy vallomást tegyen. Saját akaratából jött ide. Ügyvéd úr, legyen szíves és fegyelmezze a védencét. Beja, kérem, nyugodjon meg. Nem szólhat bármikor közbe, amikor kedve tartja. Emlékezzen, hogy bíróságon vagyunk, és nem a nagy csarnokban. Jól tudom, Pacheco, de nehezemre esik, hogy fékezzem magam. Mérges vagyok, hogy Román Fonseca az egyik hazugságot a másik után mondja. Ez az alak a végén még megsajnáltatja magát. Hogy megy? Jaj, drágám, egyre rosszabb. Én már félek. Nagyon félek, hogy az arcátlan Fonseca eléri a célját. És Orestes? Meggyőztem, hogy menjen el. Ő már semmi sem tehet Bejáért. Nem tudtam kihagyni ezt a cirkuszt. A bohócok eljöttek, hogy végignézzék, hogyan ítélik el a legnagyobb bohócot. Mondja kérem, mikor került kapcsolatba Beja de la Rosával? Attól kezdve, hogy megérkezett az ügynökségbe. Beja kisasszony azt ajánlotta, hogy társuljunk, hogy megszerezzük a Villanueva céget. Ezért cserébe azt kérte, hogy feküdjek le vele. Bárcsak meghalnál. Lorenzo, bárcsak meghalnál. Mert áruló vagy, nem vagy férfi, gyáva alak vagy, szavi gyerek vagy. Hogy tehetted? Hogy csalhattál meg a saját lányommal? Mindketten nyomorult férgek vagytok. Mindketten. És Ariadna a lányom, a kedvencem, hogy tetted ezt? Mi vajod, Olimpia? Mi történt? Az élet, Roke. Az élet minden áron ki akar gúnyolni. De én nem hagyom magam, érted? És ha a sors ki akar tolni velem, akkor én magam veszem a kezembe az irányítást. És ezt hogy tudod megvalósítani, úgyhogy berúgsz? Add ide! Pénzzel, Roke. Pénzzel mindent el lehet érni. Sajnálatos módon már nem rendelkezhetsz a Villanueva pénzével. Pedig ezért a vagyonért megdolgoztam, így engem illet meg. És bár Juan Angel nem akar látni, nem fogok miatta mindent elveszíteni. Sem ő, sem Josema miatt. Hogy ment a dolog? Hát, volt egy-két zavaró körülmény. Mi? Zavaró körülmény? Miről beszélsz?
Ránk lőttek. És a pénzem hol van? Csapdát állítottak, mindent elrontottak. Kiszabadították Cacát, és pont a te férjed volt, Juan. Neked is mindent köszönök, José. Tudtam, hogy nem hagyod, hogy ezek a bűnözők fogva tartsanak. Nem is tudod, milyen nehéz pillanatokat éltem át. Azt hittem, meghalok. És soha többé nem látlak titeket. Elég, Caca, elég legyen már. Most már az a fontos, hogy itt vagy. És jól vagy. Megesküszöm neked, hogy akik ezt tették veled, ezért még nagyon megfizetnek. Megesküszöm. Jaj, Juan Ángel, jól tudom, hogy magának milyen nehéz ez az egész, de örülnie kellene, hogy Cacát kiszabadította, és ilyen jól sikerült minden. Örülök. De nem bírom nézni, hogy az a nő, akit szeretek, más karjaiban van. Nem tudok arra gondolni, hogy nem hozzám tartozik többé. Jaj, figyeljen, ne gondoljon erre. A sors akarta így, és figyeljen, én megértem magát, mit érez, de se én, se ön nem tehetünk semmit sem. Bocsáss meg, Caca. Bocsáss meg, hogy hamarabb nem tudtam segíteni. Hogy magadra hagytalak. Esküszöm, többet nem hagylak egyedül. Vigyázzak rád. És megvédelek, ahogy azt te megérdemeled. Mint az asszonyomat. Mint a feleségemet. Majd ti férfiak mindegyformák vagytok. Semmire se vagytok jók. Hogy? Hogy lehetséges? Hogy hagyhattad, hogy megszöktessék, te szerencsétlen? Minden jól haladt, amikor megjelent Juan Ángel. Nem értem, honnan tudta meg. Hogy került oda? Ezt nem nehéz kitalálni. Követte Josémát. Vagy az is lehet, hogy ők ketten összejátszottak, hogy kiszabadítsák azt az idiótát. Hát, ez hihetetlen. Az életem 2 férfia ugyanabba a sótlan nőcskébe szeretett bele. Elég, Olimpia, elég, gyere, elég már, hagyd abba. Hagyd abba! Ereszel? Elég. Aj, te ostoba! Elég már, megértetted? Tudod mit? Pont akkor hozol ilyen rossz hírt, amikor ma Ariadna lányom a képbe vágta azelőtt a gyáva és pofátlan Lorenzo előtt, hogy ők szeretők. Ki kellett volna erélnem, mint egy állatot, amikor meg is tehettem volna. Szégyentelen! Egyedül te vagy a hibás, mert mindig olyan férfiakat keresel, akik nem tudnak értékelni. Miket beszélsz, Roque? Azt, amit már régóta itt hordozok a szívemben. Te sosem vettél észre engem. Úgy kezeltél, mint egy cselédet. És nem vetted észre, hogy én vagyok az egyetlen férfi, aki igazán szeret téged. Ha ezt meg ne ismételd még egyszer. Soha többet.